Biomassza fűtésről és napelemről fog tájékoztatást. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Pár szóval mutatkoznék be saját vállalkozásom, egy kis vállalkozás, amiben megújuló energiákkal, energiahatékonysággal foglalkozunk. Ezen kívül a Fejér megyei Kereskedelmi és Iparkamara keretén belül működik egy energiaklub. Ennek vagyok az elnöke, azon kívül a Kereskedelmi és Iparkamarának elnökségi tagja. A vállalkozások megszólítottak a Balsai úr által, hát akkor erre egy-két mondattal azért reflektálnék. Nyilván a vállalkozások, akik tulajdonképpen azok az értékteremtők, akik ebben az országban megvalósítsák mindazokat az anyagi javakat, amiből tulajdonképpen működni tud az ország és a nemzet, az igen várja azt, hogy igenis meglegyen a politikai akarat is ahhoz, hogy ez a gazdaság a mélypont után a mai dermet állapotából elindulni tudjon, kiteljesedni tudjon, fejlődni tudjon, és egyre jobban, egyre hatékonyabban hozzá tudjon járni ahhoz a sok-sok igényhez, ami jogosan jelentkezik a társadalomban. A politikai szándék úgy látszik, hogy megvan, ugyanakkor én a vállalkozások részéről határozottan állítom azt, hogy ugyanakkor ennek a jelei, tehát az, hogy megfelelő mennyiségű olyan pályázat legyen, ami a vállalkozásokat érinti, és ezeket támogatja, és valóban oly mértékben járul hozzá, hogy ez egy felfelé ívelő pályán tudjon lenni, ez még a jövő reménysége. Az városi koncepcióval kapcsolatban én egyetlen egy dologra még reflektálnék. Megjelent a Balsai úr bemutatójában az, hogy elkészült a városnak az energetikai stratégia. Én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon fontos alapdokumentum. Kamara részéről megkaptam ezt hát tulajdonképpen tanulmányozásra és értékelésre. A személyes véleményem nyilván én senkit meg nem szeretnék bántani. Az volt, hogy ezt egy kicsit valószínű, hogy kellett volna még jegelni és még dolgozni rajta. Én nekem úgy tűnt, hogy ezt valamiért kiírták, és nagyon-nagyon gyorsan el kellett készíteni pár hét leforgása alatt. Valószínű, hogy sokkal több időt kellett volna szánni erre a dologra, társadalmi megmérettetésre és vitára kellett volna bocsájtani. Ez nem nagyon történt meg, tehát a kamara megkapta, mi megtettük az észrevételeinket, nem bántva senkit, ezt 2 mondatban lesöpörték, és tulajdonképpen életbe lépett. Nincs ezzel semmi baj, a lényeg az, hogy a társadalom jól járjon, és hogy valóban megvalósuljanak azok a dolgok, amik fontosak a város és környezete számára. Én azt gondolom, hogy továbbra is partnerek kívánunk ebben lenni, de nyilván egy nem túl szerencsés alapdokumentum alapján minden részről meg kell legyen az a rugalmasság, hogy végül is a közjót szolgáljuk. No, ezek után rátérnék arra, ami előadásom első témája, vagyis a fatüzeléssel kapcsolatban. Ezt valamikor abban a formában fogalmaztam meg, hogy az olaj és a gáz után is van jövő, és én szeretném, hogy ezt mindenki elhinné nekem, és erre felkészülnék. Röviden, amiről beszélni fogok, az, hogy a fosszilis energiák meddig és tulajdonképpen milyen áron, tehát a jövőt egy kicsit próbálom felvázolni. Beszélnék arról, hogy Magyarországon konkrétan itt mi az az elérhető famennyiség, és ezt mit alapoz meg és mit nem. Mi történik akkor, hogyha a fatüzelés az egyre inkább előtérbe kerül, és mi lehet a tűzifának az árával. Végül beszélnék a különböző berendezésekről, amik előfordulhatnak itt, és végül pedig hát egy kicsit beszélnék arról, hogy a jövő mit tartogat ezzel kapcsolatban. Mielőtt belelendülnék mindenbe, hát azért egy pici zárójelet nyitnék, mégpedig azzal kapcsolatban, hogy mindig azt mondjuk, hogy milyen jó megújuló energiás berendezéseket tudok létrehozni, milyen jó egy pelletkazán, milyen jó egy faaprítékos kazán, egy fajárgázosító berendezés, és ebben mindenki nagyon bele tudja élni magát, és tud örülni neki. Hát ezzel szemben én azt mondom, hogy semmi ilyenhez nem szabad hozzányúlni, bár
adott berendezések a kor jelenlegi műszaki állapotának a csúcsát is jelenthetik, addig, amíg nem oldunk meg egy másik nagyon fontos problémát. Mégpedig az, hogy ezek az épületek, ezek a lakások, házak, gyárak, bármi, amiben mi valamilyen megújuló energiás berendezést üzemeltetni akarunk, azok energetikailag jók kell legyenek. Tehát ezért én híve vagyok annak, hogy igenis kell az energetikai tanúsítás, és nem az utcán kell fűteni, hanem először ezt rendbe kell tenni. Tehát ha szabad, akkor azt mondanám, hogy őszigetelni. Ez az első. Ha valakit hirtelen zárójelként megkérdezném, hogy mi jut erről eszébe, hát nyilván tanulni. Ki mondta a tanulni, kérdeznék tőle. Ki is mondta? Mindenki azt mondja, hogy Lenin, valójában azt mondják, hogy nem ez, hanem egy Kobe nevezetű úr, aki senki nem más nem, mint Sztálin. És ezt csak azért nyitom meg ezt a zárójelet, hogy egy kicsit visszareflektáljak arra, hogy tulajdonképpen azok az energetikai gondok, amik jelentkeznek és korunkat jellemzik, az tulajdonképpen valahol hát a 20. században leledzenek. Tehát amikor elhittük azt, hogy nem csak mindenkinek jár egy olcsó autó, hanem azt is elhittük, hogy végtelen energia áll rendelkezésre olcsón bárkinek, és ezt szerint építettük fel a saját társadalmunk és a világ összes társadalmainak a modellét. Hát ezt kéne egy kicsit átgondolni, és egy kicsi önmegtartóztatást tanúsítani, és tulajdonképpen azt a katasztrófához közeli állapotot, amiben sodrottunk, egy kicsit egészen másképp kezelni. Akkor belecsapnék az elejébe, fosszilis energiák. Ez az ábra azt mutatja kékkel, hogy tulajdonképpen a Föld lakossága hogyan fejlődött, illetve hát a rendelkezésre álló energiának, fosszilis energiának két megközelítése, egy optimistán, meg egy pessimistán. Hát amikor itt tartottunk valamikor a századforduló, már mint a 19. és 20. századfordulóján, akkor József Attila azt mondta, hogy már 2 milliárd ember él a Földön. Hát ez egy nagyon jó állapot volt, hisz 2 milliárd ember azzal az energiamennyiséggel, ami volt, ezt úgy nagyjából kezelni lehetett, és hát tulajdonképpen az 50-es évekig a világon semmi probléma nem volt ezzel a dologgal. Igaz, hogy ebben benne volt az is az említett Sztálin, aki hát azért, mit tudom én, 40-50 millió embert eltett lábalon különböző módszerekkel, benne volt a második világháború, de gyakorlatilag a 2 milliárdról alig 2,5 milliárdra szaporodott a Föld népessége, és dolgok úgy tűnt, hogy kezelhetőek és rendben vannak. Utána jött ez a nagyon vertikális fejlődése a Föld emberi populációjának, és nyilván a nagyon nagy szükséglete annak, hogy legyen energia, és hát ennek megfelelően a kitermelés is ilyen mértékben nőtt. És ez eddig tartható nőtt. Most pillanatnyilag hát itt tartunk, és ez a két vonal elszakad egymástól. Tehát mi reméljük, hogy meg tudjuk fékezni a Föld lakosságának növekedését 8 milliárdnál, ez vagy igaz lesz, vagy nem, de hogy ennél több fosszilis üzemanyagot nem tudunk kitermelni, az biztos. Nyilván, hogyha ez történik, akkor, mivel ez a mennyiség nem elégséges a mai formában fenntartani az emberiséget, hát akkor nem szeretném a két változatot elmondani. Mi lesz a valós demográfiai trend? Nem tudjuk. Egy biztos, hogy arra kérdésre, hogy lesz-e energiahiány, jelentem, hogy már van. Az első ábra, amit itt bemutatnék, az azt mutatja meg, hogy az olaj kitermelés hol van, jelentem, hogy csúcson túl vagyunk, tehát ez lesz a várható lecsengése. Tehát egyre kevesebb olajat tudunk kitermelni, és nem nagyon találunk új mezőket, tehát tulajdonképpen látjuk a területen. A gáznak ugyanaz van, tehát túl vagyunk a gáz kitermelési csúcson, egyre kevesebb gázt fogunk kitermelni, ebből következik az, hogy a gáznak az ára, hát igazán mint a kereslet. A kereslet messze meghaladja a kínálatot, akkor hát az gázra volt. A szénnel azt tudjuk mondani, hogy abból még nagyon hosszabb tartalékok vannak, nyilván egy apró baja van ennek a dolognak, mert szén, amire tulajdonképpen távol-keleten rááll a két óriás nemzet,
aki tulajdonképpen meghatározza a mai gazdasági erőviszonyokat, Kína és India, mind a kettő arra épít, hogy szénnel fogja megoldani az energia ínségét, és teszi is. Baj az nyilván, hogy a szén-dioxid kibocsátás az, ami valamikor itt indult, az most már 400 ppm-ben van, ez a ppm, ez parts per million, tehát egy millióval mennyire rész, 400 felett vagyunk, most már 410-nél vagyunk, és hát az a baj, hogy ha minden logikus dolgot elkövetünk, akkor is ez tovább fog fokozódni, és hát csak remélni lehet, hogy akkor valamikor lesz ennek egy fordulópontja és egy lecsengése. Persze a szén-dioxid kibocsátásnak nem csak maga a tény a baja, hanem hát nyilván ez hozza magával azokat az egészségügyi kockázatokat és problémákat, amik megjelennek, de ebben nem menjünk most nagyon bele. A következő, amit be szeretnék mutatni, az az, hogy a Brent olaj ára, tehát 95-ben a rendszerváltástól egészen a múlt év végéig, hogy hogyan alakult, gyakorlatilag azt tudjuk mondani, hogy 3,5-szer nőtt körül az ára a Brent olajnak, ami hát baj, ennyire drágában autózunk, de ugyanakkor még nagyobb baj az, hogy tulajdonképpen az élelmiszer ár az ez szerint alakult, és hát nem nehéz rájönni, hogy nagyon-nagyon korrelál. Tehát az a mód, ahol az élelmiszert előállítjuk, annyira energiaintenzív, hogy magában rántja, igaz, hogy nem 3,5-szeresére, de azért több mint 2-szeresére nőtt, és ha ez tovább fog nőni, és ezért azt prognosztizálható, hogy igenis nőni fog, hát az élelmiszer ára is hasonló módon magával fogja hozni, és az azért komoly problémákat fog okozni. Térjünk át a fatüzelésre. Magyarországon, hát 2009-es adatot találtam, durván ez a majdnem 2 millió hektár erdő van. Ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy Magyarország területének 20,6%-a az erdősítve, és ez egy jó szám, tehát ezzel azért nagyon nem kell szégyenkezni. Nyilván vannak más országok Európában, ez nagyobb az a szám, valamelyik sokkal rosszabb, de ez azért jó és elégséges. A fakitermelés növekményének, tehát az, amennyivel nő az erdőben az ott lévő fa mennyisége, annak nem termeljük ki a teljes mennyiségét, 52%-át termeljük ki. Ez azért jó, mert azt jelenti, hogy még van tartalék a rendszerben. Tehát nem raboljuk le az erdőket. Tehát itt is említettem az erdélyi példát, tehát nagyon szomorú vagyok, de tudom azt, hogy ott például több a kitermelés, mint az ültetés, tehát tulajdonképpen nem egy fenntartható dolog, és nyilván fenntartható. Mondhatok más példát is, tehát azért Ausztria is, akinek sokkal több erdője van, mint nekünk, azért sok fát importál Magyarországról, mert ők még jobban óvják a saját fenntartható életüket. Nos, a kitermelt fának körülbelül a 40%-át használjuk ipari faként, tehát különböző alkalmazásokra, és akkor az következik, hogy ez egy durván 59,9% ez tűzifa. És ennek körülbelül ennyi a mennyisége. Ez nagyon jó, és kívánatos, ugyanakkor azt is mondhatjuk, hogy az a faállomány, amely van ezen a szinte 2 millió hektáron, ez a Magyarország által kibocsátott üvegházhatású gázoknak 12-13%-át semlegesíti, hát a többit már nincs semlegesítse. És még egy jó hírt tudok mondani a faállományra kapcsolatban, az, hogy durván a 10%-a az összerdőnek, az kezeletlen. Tehát azon kívül, hogy még van sok-sok tartalék, amit ki lehetne szedni az erdőből, azon kívül még van olyan, ami tulajdonképpen nem használnak semmire, tehát további tartalék. Ami fontos a faállománnyal kapcsolatban az az, hogy ha az erdőben, mit tudom én, az a fa elpusztul, mert nem csinálnak vele semmit, nem hordják ki, ott marad, elbomlik, akkor tulajdonképpen ugyanannyi szén-dioxidot bocsát ki magából, mint hogyha elégetnénk. Tehát tulajdonképpen az észszerűséget ebből meg lehet ítélni. Tűzifa ára. Hát ebből a csúnya táblázatból én azt mondom, hogy csak ezt lenne érdemes megnézni, tehát tulajdonképpen azt állíthatjuk határozottan, hogy a gázhoz viszonyítva, hogyha fával tüzelünk, az durván 2,5-szer olcsóbb és kedvezőbb számunkra. Nyilván a többi különböző fosszilis energia hordozóknak is ezt a faj arányszámát mutatja az ábra.
Mi a várható trend? Nyilván, hogyha elszabadul, tovább nő a kőolajnak az ára, tovább nő a gáznak az ára, biztos, hogy valamilyen szinten húzza magával a tűzifa árát is, de a kettő fog válni ollóként, hisz akkor egyre többen fognak azzal foglalkozni, hogy igenis termelnek tűzifát, energiaültetvények formájában, és akkor nyilván nem lesz annyira. Tehát nem oly mértékben nő az ára, mint ahol a fosszilis üzemanyagok az ára. Egyébként voltam Erdélyben, ott is már nagyon komolyan foglalkoznak azzal, hogy vannak energiaültetvények, amiket kimondottan ezek ültetnek, hogy igenis, ezt 2 évenként levágják, kivágják, és azzal tüzelnek. Hasonlóképpen nálunk is megvan, hogy kollégám foglalkozik ezzel. És akkor a berendezésekről beszélünk egy kicsit. Azt hiszem, hogy elugrott ez egy kicsit. Elnézést kérek. Csak vissza. Jó, tehát itt megmaradnék. Akkor ezt a kazánt nyilván semmilyen érdekem nem fűződik hozzá, megyében gyártják. Van egy egész skála belőle, a legkisebb az 20 kW-os, és ebben a skálában 40 kW-os, tehát nagyháznak való, illetve egy szalmatüzelésű, vegyes tüzelésű kazánok. Tehát gyakorlatilag ezeket ugyan kényelmetlen fogségi foka megvan az, hogy a fát fel kell tenni a kazánba, de ugyanakkor ugyanúgy el tudnak látni kisebb-nagyobb épületeket, sőt egész nagyokat is. Tovább haladva akkor mutatnék egy másik berendezést, ami pelletkazán. Gondolom, hogy önök közül van önnek, hogy a pellet. A pellet az tulajdonképpen az, hogy a fa aprítékot, akár egy ipari hulladékát, vagy pedig erre termesztetted, azt tulajdonképpen felszecskázzák kellően bicileg, és akkor nagy nyomásról, nagy hőmérsékleten összenyomják. És ilyen kis darabkák lesznek benne. A fantasztikus dolog benne az, hogy egy ilyen kazán automata. Tehát ő tulajdonképpen egy kis csigarendszer, meg gravitációsan mindig annyi esik, hogy akkor fenntartsa, tudja tartani a hőmérsékletet, tehát be tudom állítani a termosztátot, hogy 22,5 fokot szeretnék, és akkor ez így automata tud működni. A rosszabb oldala a dolognak nyilván az, hogy meg kell csinálni ezt a peletet, mert most azt, hogy nagy nyomáson, nagy hőmérsékleten az összesajtolja, nyilván energia, munka, pénz, tehát azt tudnánk mondani, hogy a pellet ára az durván a fa árához képest egy ilyen 1,5 és 2-szerese között mozog, azt szerint, hogy piacon éppen hogyan történnek a dolgok. Nos, a jó az, hogy ez egy automata üzemű, nagyjából a szokásos háztartási méretre van méretve, mindenféle pelletre alkalmazható, tehát az agri pelletre is, tehát a mezőgazdasági hulladékokra is lehet ez elégezni. Ennél egy kicsit intelligensebb berendezés, az a faergázosító kazán. Ennek az a lényege, hogy tulajdonképpen az égés az mindig az optimális körülmények között történik. Tehát benne vannak olyan érzékelők, amik segítségével mindig annyi levegőt ad hozzá, és egy erőltetett ventilációval ezt belenyomja, hogy egész magas hőmérsékleten történjen ez az égés, és ebből kifolyólag ez az égés tökéletesebb, és sokkal jobb a hatásfoka. Hatásfok ebben az esetben 85% felett lenni, nyilván kevesebb hamu egyrészt, másrészt pedig hát egy nagy hőmérsékleten egy jobb hatásfokkal történik az egész. Amit még felvillantanék, a hagyományos kandalló. Nyilván a kandalló nem arról lesz híres, hogy a legjobb a hatásfoka. Nagyjából paritásban van az egyszerű hatüzeléssel, tehát a közönséges kazánnal, a vegyes tüzelésű kazánnal, viszont hát nyilván egy másik milliót ad, tehát tulajdonképpen van látszható az a láng, és egy más környezetet ad. Kétféle teljesítményben létezik, 20 wattos, 30 wattos, körülbelül ennél nagyobb nem. Ez, ami a lényege az, hogy ez vízteres, tehát ugyanúgy beköthető egy központi fűtésű rendszerre, teljesen radiátoros, padlófűtés, és akkor ott megfelelően tud működni. Nos, a fatüzelésről röviden ennyit szeretnék mondani. Én azt gondolom, hogy azzal együtt, hogy várható az, hogy a fosszilis energia árak el fognak szabadulni, időben gondolkozni érdemes ezen a dolgon. Akár olyan formában is, hogy csak egy tartalék forrás
De biztos, hogy a jövő az, hogy egyre többen fognak ilyet használni, egyrészt gazdasági megfontolásból, másrészt pedig abból, mert ez biztonságot jelent. És akkor ezzel az első részét a mondatomnak lezárnám. A másik, amiről beszélni szeretnék nagyon röviden, mert az idő az előre haladott, hallom, hogy harangoznak, de hát nagyon rosszul állunk a részidővel, az a napelemes rendszerek. Ha 10 évvel ezelőtt megkérdezték volna, hogy mi a véleményem a napelemes rendszerekről, akkor azt mondtam volna, hogy hát műszakilag egy nagyon jó dolog, remek, gazdaságilag pedig hát egy értelmetlen dolog. Tehát akkor, amikor megjelentek ezek a napelemek, akkor ezeknek a fajlagos költsége olyan volt, hogy ha valaki azt fogta és végigszámolta, akkor az jött ki, hogy hát mit tudom, 30-40 év alatt ez meg fog térülni. Hát ez pedig gazdaságilag nem egy racionalitás. Örömmel mondhatom azt, hogy ez a dolog elmúlt, tehát az elmúlt, 3-4 évben a napelemeknek az ára oly radikálisan csökkent, hogy valóban ma én azt gondolom, hogy meg kell fontolni ezt a dolgot, és a napelemes rendszerek alkalmazása az egy észszerű dolog tud lenni. Mit is jelent tulajdonképpen a napelemes rendszer? Annyit jelent, hogy egy berendezés, ami félvezetővel a nap fényét átalakítja villamos energiává. Ez a villamos energia, amikor megjelenik ott a napelemben, akkor az egy egyszerű egyen-áram, ami általában jellemző értékek az, hogy egy ilyen 30 pár voltos feszültség van egy ilyen résznek, és mit tudom én, tud adni egy 10-20 amper között valamit. Ebből kell csinálni valamit, nyilván párhuzamosan sorba tesszük. Hát az egyenárammal még mindig sok mindent nem tudunk, mert valamikor a 19. században úgy dőlt el ez a dolog, hogy a váltóáram győzött és az egyenáram nem, van akik az ellenzője, és azt mondják, vissza kéne térjünk, de ez most részletkérdés. Lényeg az, hogy ahhoz, hogy ezt valóban használni tudjuk, az van, hogy kell hozzá még egy berendezés, amit úgy hívnak, hogy inverter, ami ebből az egyen feszültségből és egyen áramból létrehozza azt a változó feszültséget és váltó áramot, amit használni tudnak az elektromos berendezéseink. Két nagy elképzelés van ebben a dologban. Az egyik az, hogy úgy hozok létre villamos áramot a napelemeimben, a fotovoltaikus rendszeremben, másképpen így is hívják, hogy azt helyben elfogyasztom, mert hogy én mondjuk tanyán élek és szigetüzemmódban üzemeltetem, úgymond, tehát magyarán nem kapcsolódunk semmilyen hálózaton, mert ott nincs hálózat. Ebben az esetben a probléma nyilván az, hogy hát valamire tárolni kell az energiát. Nos, ez a következő 10-20 évnek az óriási kihívása lesz, hogy ki tudja megoldani azt, hogy a villamos áramot valahol tárolni. Nyilván létezik erre fél tucat különböző technológia, hát még egyik sem olyan, hogy azt mondanánk rá, hogy ez az igazi. Tehát pillanatnyilag jobban nem tudunk, akkumulátorokba szoktuk ezt tárolni. Ennek a nyöge baja az, hogy hát ezek az akkumulátorok azért, mit tudom én, egy 3 éves életben bírnak, és utána pedig le kell cserélni őket, tehát ez a rossz hír a dologban. De jól működő rendszer, és valóban állítjuk azt, hogy ha valaki kiválaszt magának egy hegytetőt, és ott szeretne élni, ennek semmi akadálya. Jó magam, éppen a hétvégén voltam Nógrádban, egy Penc nevű helységben, ahol hát annak jegyében, hogy akkor a környezetünket teljes mértékben óvjunk, egy autonóm házat hozott létre egy család, aki ott él gyerekével, semmihez nem kötöttek. Tehát sem a villamos hálózathoz, természetesen gázhálózathoz nem, vízhálózathoz sem semmi. Tehát mindent az a ház megtermel és elfogyaszt, és nincs kibocsátása. Meg lehet csinálni ma ezt a dolgot. Visszatérve a napelemekhez, a másik paradigma pedig az, hogy igen, azt a megtermelt áramot, azt összekötünk a villamos hálózattal, tehát akkor, amikor a nap nagyon süt, akkor villamos áramot termelek és nyomok be a hálózatba, illetve amikor éjszaka van, nagyobb annak a rendszernek a teljesítménye, amit létrehozunk, akkor onnan vételezek. És a kettőt elszámoljuk egymással, és hát valami történik. Nagyjából úgy néz ki magyar szabályozás szerint ez a dolog, hogy létezik az a fogalom, hogy háztartási méretű fotovoltaikus rendszer.
Ezt úgy fogalmazták meg, hogy 50 kW-ig, tehát 0-tól 50 kW, az 50 kW azért nagyon nagy. Lássuk be, hogy egy háztartás úgy tipikusan csúcsfogyasztásban, ha nem fogyaszt elektromos sütőt, akkor mit tudom, egy 3,5 kW-nál megáll a csúcsfogyasztása egy háztartásnak. Hogyha a sütő is elektromos, akkor mit tudom én, akkor is 10 kW alatt van a fogyasztása, de az átlagfogyasztása a háztartásnak az a 400 watt között van. Tehát, hogyha a zsinórban vennénk azt, hogy a nap 24 órájában fogyasztunk, akkor 400 watt az, amit elfogyaszt egy háztartásnak. Na most nyilván ennek megfelelően kell a rendszereket is méretezni. A háztartási méretű kísérőnek a paradigmája az, hogy addig, amíg nem termelek többet, mint amennyit elfogyasztok, mint fogyasztási hely, addig az elszámolás köztem és az áramszolgáltató között az a vételezési áron történik. Tehát magyarán, hogyha megállapítjuk azt, hogy ugyanannyit termeltem, mint amennyit elfogyasztottam, akkor senki nem fizet senkinek semmit, és ez jó azért, mert hát valljuk be, nincs áfa, meg egyéb tartalma a dolognak, nem kell személyi jövedelemet fizessek utána, tehát ez egy tökéletes rendszer. Hogyha véletlenül többet termelek, mint amennyit én fogyasztanék, akkor már egy kicsi baj van. Egyrészt bejön az, hogy akkor az áramszolgáltató már csak az áram eladási árán, tehát ami kevesebb, mint a fele veszi át tőlem a megtermeltet, tehát itt van a zuhanás. Másrészt pedig hát nyilván felvetődik a jogászok akkor, hogy akkor hát ez üzletszerű gazdasági tevékenység, és akkor ezután már adózni kéne, és a többi. Tehát ebből az következik, hogy valóban egy háztartásnak úgy érdemes belőni ezt a rendszert, hogy ne termeljen többet, mint amennyit fogyaszt. Mit jelent ez a gyakorlatban? Mert én azt mondom, hogy egy olyan 2 és 5 kW között érdemes belőni ezt a rendszert, többet nem érdemes csinálni. Biztos meg fogják kérdezni, de ezért megpróbálok előbe venni az árak. Ma egy rendesen, tisztességesen megalkotott fotovoltaikus rendszernek az ára, az kilowattonként egy ilyen 900 000 forint plusz áfát kell számolni, érte? És akkor, ahogy nő a teljesítménye a kicsi kategóriában, akkor arányosan lehet akár szorozni is. Mit jelent ez gyakorlatilag? Azzal az energiamennyiséggel, hogy képes megtermelni egy ilyen rendszer, azt jelenti, hogy legjobb esetben körülbelül 5 év alatt térül meg a beruházáson, rosszabb esetben ebből lehet egy 6 év, 8 év esetben, hogy rosszul méretező dolog. Hogy megéri vagy nem, hát ezt mindenkinek el kell döntenie. Egy biztos, hogy a napelemgyártók azok most már 20-25 éves garanciát vállalnak a napelemeikben. A várható élettartalma ezzel szemben valószínűleg ilyen 40 év. A vége fele csökken egy kicsit a teljesítménye, de nem olyan mértékű, tehát a teljesítmény csökkenés ez mondjuk egy 20-25%-os lesz, tehát még mindig érdemes üzemeltetni, és nem érdemes onnan lebombázni a tetőről, hogy akár elhelyezni, mert még mindig hasznot tud hozni. Tehát gyakorlatilag arról szól a történet, hogy aki felvállal ezt a dolgot, beruházom, meg kell hitelezzem előre egy 5 évre azt a villamos energiafogyasztásomat, amit én ezáltal megtermelek, és vélhetően lesz jó esetben egy 35 éven, amikor ez a beruházásom nekem pénzt hoz, anélkül, hogy különösebben bármit is kéne tegyek. Ennyit szerettem volna ezzel elmondani, hogyha van kérdés, állok rendelkezésre, és köszönöm a figyelmet. Én szépen köszönöm.